a tejtermelők lesznek azok, akik tulajdonképpen a saját piacukat be fogják szűkíteni, mert egyre több tejérzékeny ember lesz. Hogy annak a teje emészthető és egészséges, ami számunkra ellentétben az emészthetetlen és nem annyira egészséges másik tejjel. Hogy mi elmentünk ilyen nyugati típusú, hát fogalmazzuk így, hogy őrületbe, hogy nekünk minél több tej kell egy tehéntől. Tehát, hogy ha jönnek ilyen betegség, akkor ez tovább tud fejlődni, ugye, és most már látjuk ennek az üzleti okait is. Ha az egy legelő állattól van, az ugye például 27-szer annyi B12 vitamin van 10 deka marhamájban, mint amennyi az embernek a napi igénye. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast, ahol keressük az igazságot és az erőt a cselekvéshez. Úgyhogy ez a cselekvés közössége, az igazságot nehéz megtalálni, nem találjuk meg teljes egészében, de hát darabokat összerakunk, és hozzátesszük mindazt, amit máshol látunk. Vagy kérdéseket vetünk fel, és elkezdünk válaszokat találni, keresni magunkban kívül, akkor biztosan előrébb járunk. Ehhez kell egy bátorság, ehhez kell egyfajta terv, hogy mi kezünkbe akarjuk venni az életünket. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy mi egy ilyen közösség vagyunk. Köszönöm a kommenteket is, mert látszik belőle ennek a közösségnek a magas szintje. És nagyon örülök minden visszajelzésnek is, amit adtok. És külön köszöntöm ma Mester Károlyt körünkbe, aki már volt nálunk, aki agrármérnök, aki állattenyésztéssel is foglalkozott, de most természetgyógyászként és étrendkiegészítők, tápok forgalmazásával, gyártásával is foglalkozik, mert ő annak az embere, hogy a modern világban az élelmiszereink mi miatt mennek tönkre, és hogyan lehet ezt jobban csinálni. És az élelmiszerek tönkremenetével a mi egészségünk is tönkre megy, vagy nem. Hogyan tudunk jobban élni. És a mai témánk azért érdekes, mert egy nagyon aktuális téma, és hihetetlen sok ilyen vita zajlik erről, és a legvadabb összeesküvés elméletek, a feltételezések, a bizonyítatlan és bizonyított dolgok garmadája, és a mainstream vélemény abszolút keveredik. És én szerettem volna hozni egy olyan véleményt, aki ért ehhez a dologhoz. A száj- és körömfájás, ami hihetetlen veszteségeket okoz. Ennek a megjelenése, a működése, a kezelése. És ezt fogjuk majd egy kicsit körüljárni, hogy te hogy látod ezt? Én nagyon általánosan kérdezem, hogy egyszer csak itt lett. Igen, ez nagyon érdekes dolog, hogy egy nagyon érzékeny időpontban, ez az érzékeny időpont, ez a böjti szelek időpontja, egy nagyon érzékeny helyre, ez tulajdonképpen a Kisalföld, Magyarország szélkapuja, és ráadásul a Duna vízbázisra, és két ország határára, hát így kimondom azért, hogy a két renitens ország határára egyszer csak beesett ez a vírus. Na most tulajdonképpen innen nagyon gyorsan szétmehetett volna. És hála az ott dolgozó embereknek, és azért legyünk hálásak nekik, akik idejében diagnosztizálták, mert ha megnézzük például a 2001-es angliai szár- és körömfájás eseteket, ott tulajdonképpen a gazda, aki a sertést tartotta, az nem vette észre, aki ellátó állatorvos volt, nyilvánvalóan nem szólt neki, tehát tulajdonképpen a vágóhídra, ugye állatorvosi papírral beküldték a száj- és körömfájásos sertést, de addigra már ez a vírus szétment az országba, és gyakorlatilag ott hát közel egy évig tartott a felszámolás, és ugye 6 millió állatot írtottak ki, és 2 millió tonna állati tetemet úgymond ártalmatlanítottak. Tehát mi jelen pillanatban ott állunk, és ugye imádkozzunk, hogy ne fújjon a szél, és segítse az ott dolgozó embereket, hogy meg tudjuk fogni ezt a járványt, mert ebből óriási problémák lehetnek. Na most tulajdonképpen valamikor az 1970-es évek elején, 72 meg 73-ban volt Magyarországon
száj- és körömfájás, csak az egy teljesen más szituáció volt. Akkor is közel 1 évig tartott ez a helyzet, és ahol ugye átvészeltetés folyt. Tehát most egyik vélemény az, hogy miért kell leölni ezeket az állatokat, és miért nem lehet úgymond átvészeltetni. Azért nem lehet, mert ugye akkor a szovjet piacra termeltünk, a szovjet piacon folyamatosan ott volt, vagy Szovjetunióban száj- és körömfájás, és nem volt elvárás. Tehát most azért jelentős mennyiségű tej kimegy az országból exportra, és gondoljunk bele, hogy ha nem mehet, akkor hány termelő fog tönkre menni. Na most ezért is én mindenképpen jónak tartom, és lehet ezzel tulajdonképpen megbántok néhány embert, vagy aki az állatokat félti, de hát higgyék el, a többi állat érdekében történik. És én azért úgy el szeretném mondani, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly szakma, és ugye itt nagyon sok ismeret kell ahhoz, hogy jó döntést kelljen hozni. És nyilvánvalóan itt ezek az állatorvosok azért fölkészültek ebbe a kérdésbe, és gyakorlatilag, hát hál' Istennek megvannak még azok az idős állatorvosok, akik 1970-es években ugye ezt a járványt leküzdötték. Na most a másik nagyon fontos tényező, amit hát viccesen azt mondom, hogy 7 öreg asszony se tud megmondani, hogy az a elhullás, az a kiesés, ami annak idején például a 70-es években volt, hogy az állatoknak 2-5%-a pusztult el a vírus okozta kártételben, az most hogyan fog lezajlani? Megmondom, hogy miért. Azért, mert akkor volt egy magyar tarka állomány nekünk, ami termelt olyan 3500 liter tejet, és gyakorlatilag annak a takarmányozása egy természetszerű takarmányozás volt, és nyilvánvalóan nem egy hajtatott teljesítményre késztetett állat termelte a tejet, hanem egy stabil immunrendszerű állat. Sajnos, és ez nem a mostani állatorvosi karnak a problémája, hogy mi elmentünk ilyen nyugati típusú, hát fogalmazzuk így, hogy őrületbe, hogy nekünk minél több tej kell egy tehéntől. Tehát gyakorlatilag most az egy szokványos dolog, hogy egy tehén 300 nap alatt 12 000 liter tejet ad. A korábbi 3500-hoz. Így van. Tehát ezt naponta kiszámoljuk, az a 3500 az volt naponta mondjuk 10 liter, ez pedig több mint 40 liter. Na most ebben az állapotban egy labilis státuszú állatnál, hogy ez a betegség hogy fog lezajlódni, hát viccesen mondom, ezt 7 öreg asszony se tudja megmondani, nemhogy az állatorvosok, mert ebben mindenki óvatosan fogalmaz, hogy nem tudjuk. Ilyen még nem volt. Azt láttuk, hogy Angliában ugye gyakorlatilag 6 millió állatot öltek le, és ugye ez a száj- és körömfájás azért veszélyes, ugye minden hasított körmű állatra igaz ez, tehát gyakorlatilag a szarvasmarhára, a juhokra, a sertésre, de gyakorlatilag a hasított körmű vadakra is igaz, tehát a vaddisznóra, őzre, szarvasra, és ugye ez gyakorlatilag, ha Duna vízbázisba belekerül például ez a vírus, hát gondoljunk bele, mi lesz például a gemenci vadakkal például. Tehát itt nagyon-nagyon óvatosan kellene eljárni ebben, és valóban kellő óvatossággal, és ugye gyakorlatilag az, hogy hogyan került be ez a vírus, hát ebben ugye több verzió is van, ugye gyakorlatilag az is benne van a pakliba, hogy bár én ezt nem tudom, tehát az viszont tény, hogy szarvasmarha telepeken dolgoznak távol-keletről munkások. De hát én felajánlom mindenkinek, menjen szarvasmarha telepre dolgozni, keljen föl minden reggel 3 órakor, és osztott műszakban úgymond felje le a teheneket reggel, aztán délbe is, meg adott esetben este is, mert ezeket a nagy tejű teheneket ugye 3-szor kell megfejni. Tehát most én azt mondom, én nyugalomra intenek mindenkit, főleg azokat, akiknek nem értenek hozzá. Tehát higgyék el, hogy
tulajdonképpen jó döntés nincs. Legfeljebb azt mondom, a legkisebb problémát okozó döntés van, és ebben a helyzetben az nagyon fontos lenne, hogy lokalizálni kellene a vírust. Hál' Istennek úgy néz ki, hogy ugye eddig talán sikerült. Úgy tudom, hogy 4 telepet érintett ez a helyzet, és ha sikerül megfogni, akkor én azt mondom, hogy én magam, aki 30 évig voltam állattenyésztő, tehát napi munkát tekintve, dolgoztam szarvasmarha telepen, tehát csináltam beosztott vezetőként, aztán első számú vezetőként vezettem sertéstelepet, és higgyék el, hogy tudom, hogy én akkor több mint 10 000 állatot írtottam ki egy sertéstelepen, és én láttam férfi embereket sírni, de becsülettel, tisztességgel csak órákat aludtunk, azért, mert a 90-es évek elején, amikor megnyílt a Romániából a határ, és ugye gyakorlatilag az összes Daciát a románok hordták ki, és jöttek, és gyakorlatilag Romániában folyamatosan jelen volt az európai sertéspestis vírus, és gyakorlatilag úgymond hozzánk is bekerült, érdekes módon március 18-án, tehát a böjti szelek idején került be, azért, mert jártak a román autókereskedők, ugye vásárolták fel, és ugye úgymond dobálták el a ételmaradékot, és konkrétan mondom, Orosházán például egy nem túl okos állattartónak az embere ment ki mindig a vásárra, és akkor ez olyan KGST piacnak ugye mondták, és szedte össze az ételmaradékot, és konkrétan ugye úgy került be egy orosházi udvarra például az európai sertéspestis vírus. És a másik nagyon érdekes dolog, hogy tudni kéne, hogy mi van itt a háttérben. Tehát például ez a BSE, ugye gyakorlatilag ez a szivacsos agyvelőgyulladás, ami ugye 2002-ben vagy 2003-ban, már pontosan nem emlékszem, ugye ez Angliában volt óriási probléma, ugye gyakorlatilag az egész ugye angliai, vagy a brit, mert ugye Írország is ugye érintett volt, állattenyésztő társadalmat megrengette. És ugye ez gyakorlatilag teljesen átírta például a takarmányozást. Na most ugye itt ez a szivacsos agyvelőgyulladás, ez azért érdekes, mert tulajdonképpen ez nem egy vírus, hanem ezt ugye prionnak hívják, egy ilyen nagyon érdekes fehérje, aminek a negyedleges szerkezete nem úgy alakul, ahogy természetesen kellene. És ugye ezek a prionok, ezek azért az agyban nagyon durva elváltozásokat okoznak. És tulajdonképpen ez körbejárta a világot, ugye ezek ilyen neurodegeneratív betegség, tehát gyakorlatilag az állatok járásában ugye gátoltak, lesznek ilyen immolgó járás, tehát nagyon jó felvételeket lehetett készíteni. És ugye ez megint egy nagyon érdekes dolog, hogy tulajdonképpen hogy került be ez ilyen volumenben ez a kór, aminek a humán változatát úgy hívják, hogy Creutzfeldt-Jakobs kór, és ugye ez az emberekre is veszélyes. És ugye az Alföldön ez spontán is kialakulhat egyébként az állatokban, hogy az öreg juhászok az gyakorlatilag ilyen surlókorban haltak meg, ami tulajdonképpen a prionnak a következménye. Nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy tulajdonképpen ezt a problémát a multinacionális takarmányipar mire használta föl? Arra használta föl, hogy gyakorlatilag a jó minőségű állati fehérjét ki kelljen venni az állatoknak a takarmányában, tehát a mindenevő állatoknak a takarmányában, tehát ez konkrétan a sertés és a baromfi. Na most ez egy olyan érdekes történet ez, mert ugye 2003 után ugye gyakorlatilag megváltozott a világ. Részleteiben nem megyek bele, mert olyan cirkuszok voltak, ugye minden 30 hónapos, innál idősebb állattól ugye gyakorlatilag mintát kellett venni,
és akkor kellett forgalomba hozni, hogyha a priontól mentes volt, ugye eszméletlen mennyiségen dolgoztak ezen az állatorvosok, és gyakorlatilag ez az egész történet azért indulhatott el, mert valamikor a 80-as években valami elmebeteg, bocsánat, hogy ezt mondom, kitalálta azt, hogy mi húslisztet etetünk a kérődző állattal. Ugye azon hízlalták a bikákat. Na de bocsánatot kérek. Tehát a szarvasmarha az nem mindenevő. És ugye gyakorlatilag ezzel, hát szarvasmarha húslisztet is etettek szarvasmarhával, tehát gyakorlatilag a prionokat szépen bevitték, tehát lefertőzték majdnem az egész angol állományt. Na most következő dolog, és ennek ki lett a haszonlesője? Itt ez a kérdés. Mert ebből egy nagyobb cirkuszt csináltak, és ugye én azt mondtam akkor, hogy én a vágóhídon levágott élelmiszer biztonsági szempontból egészséges baromfinak a combját én megehetem, de ugyanabból a csirkéből származó vágási melléktermék, ami ugyanúgy nincsen élelmiszer biztonsági kockázata, és azt egy hűtött láncon beviszem egy fehérje, tehát egy húsliszt üzembe, és azt szépen leporítom, azt például a sertés nem eheti meg. De milyen ok miatt nem eheti meg? Akkor elmondom az okot. Azért, mert kellett a hely a génmódosított szójának, és kellett a hely a fermentációs iparnak, aki előállítja a szabad aminósavakat. És 2003 óta gyakorlatilag megháromszorozódott a szójatermesztés területe, tehát 3-szor annyi esőerdőt írtottak ki, ugye gyakorlatilag Dél-Amerikába, és 7-szer akkora a lizin szabad aminósav felhasználása, mint akkor volt. Tehát én most egy kicsit áthallom ezt a száj- és körömfájásra is, mert sajnos itt a bioterrorizmus az egy létező fogalom, és adott esetben ez is számításba jöhet, azért, mert tulajdonképpen pontosan a legelő állatot kell kipécézni, lehető legegészségesebbet, a legelő állatot kell eltüntetni, és az az igazság, hogy most már az a fermentációs ipar, ugye, aki előállítja mesterségesen az aminósavakat, az a fermentációs ipar gyakorlatilag több aminósavat már nem tud eladni az embereknek, az állatoknak, és most kell tovább fejlődni. Ugye hát ez a fejlődés, ez a növekedés, ez teszi tönkre a világot. Kell tovább fejlődni, és majd tulajdonképpen a legelő állatokat, ha eltüntetjük a piacról, az a húsmennyiség, az legalább már jó lesz a műhúsnak. Ugyanis az egész műhús lobby mögött ezt nem nagyon érti a világ. Tehát ugye hogyan alakul ki a műhús? Egy szarvasmarhát ugye betermékenyítenek, szépen vemhesül, a borjú kifejlődik, majd mielőtt megelleni természetesen ezt a borjút, ugye megölik az édesanyját, tehát a tehenet, kiveszik a borjút, és gyakorlatilag sterilen leveszik a vérszérumot. És a vérszérum tele van kötőszövet, izom és zsír őssejtekkel, és ezeket az őssejteket szétválogatják, és ezeket az őssejteket etetjük valamivel. Mivel etetjük az izomőssejteket? Hát aminósav koktéllal. Tehát azokat az aminósavak teszik bele, amiből van a marhahús vagy a csirkehús. A kötőszövet szintén aminósavakból áll, hát ugye glicin, prolin, hidroxiprolin, meg a lizin is van benne például, azokat azzal fogjuk etetni. És aztán valamilyen forrásból szerzünk ilyen szénhidrátot, vagy szénhidrogént, és akkor azzal meg etetjük a zsírőssejteket, és akkor tulajdonképpen ez a fermentációs ipar, ami az elmúlt 30 évben óriásit fejlődött, és ez a fermentációs ipar, aki ugye eltörölte a biológiának a törvényeit, tehát az aminosav antagonizmust, az aminosav imbalanszot, ezek majd csinálnak nekünk teljesen egészséges műhúst, csak hát én azt mondom, azt egyék meg, aki csinálta, mi nekünk meg hadd maradjon már meg a legelő állat. Hát ez egy komoly kör volt. Igen. Ugye, hogy átlássuk ennek az egész ciklusnak
hol záródik a kör, vagy hogy hol nyílik a kör egyébként, mert most csak eszembe jut még néhány adalék ahhoz, hogy nem is kapna szárnyra az összeesküvés elmélet, ha nem lenne gyakorlat az, hogy tényleg hadat üzentek a legelő állatoknak. Tehát, hogy például Hollandia, ami a világ harmadik legnagyobb agrárexportőre, az fizet a gazdáknak, hogy örökre bezárják az állattenyésztési telepeiket, amiket több száz év óta családi gazdálkodásban vannak, és sehol nem nyithatják újra, hogy vezessék ki. Nagy-Britanniában ugyanez a helyzet, tehát, hogy ha jönnek ilyen betegség, akkor ez tovább tud fejlődni, ugye, és most már látjuk ennek az üzleti okait is. Ez, hogyha egy ilyen járvány van, mondjuk Magyarországon, vagy ugye akkor eleve azt fogja jelenteni, hogy megemelkedik az ára. Tehát lehet, hogy lesz majd később is hús, de a műhús eleve nagyon drága, és ezért, hogyha a hús árát úgy megemelik, hogy luxus termék legyen, lehet, hogy lesz marhahús majd 15-20 év múlva is, csak a mostani nagyon drága műhús sokkal olcsóbb lesz, mert mondjuk egy kiló marhahús 100 000 forint lesz, akkor a milliárdosok esznek belőle, a többiek meg soha nem jutnak hozzá. Tehát mindenképpen jó, ha megemelkedik ennek az ára. Ha bizonytalanságot kelt ennek az emberekbe, elhintik azt, hogy itt valami nagyon nagy kockázat, ha te ilyet eszel, akkor itt a szivacsos agyvelő, a nem tudom mit, tehát egy rossz érzést keltenek. De nem csak ezek lehetnek benne, most őszintén, hanem az is, hogy ugye a renitens országok határa megint egy probléma, de hogy például politikai veszteséget vagy hasznot is hozhat az, hogyha veszteséget okozunk egy ország költségvetésének, és megemelkedik az ára abban az országban, ami egyébként az embereknek az elégedetlenségét hozza. Tehát ugye milyen sok-sok bonyodalom van, ami miatt szállnak. Nem mondjuk, hogy ez így van, de azért sok minden azon túlmenően, hogy egy érzékeny időpontban, egy érzékeny helyszínen olyan dolog történik, amit nem tudjuk, hogy honnan, és azóta sem bizonyosodott be, hogy ez nem bioterrorizmus, ami egy valódi kérdés. Tehát, hogy nagyon érdekes, hogy rengeteg érdek van, és nem merülne föl ez a kérdés, ha nem lenne egy valódi, mesterséges átalakítási igyekezet, amit emberfeletti pénzekkel támogatnak, hogy a mi étrendünket átalakítsák mesterségesre. És erről beszélsz te folyamatosan, hogy minden mesterséges, ami bejött a tápokba, és ami a lizin, például a szabad lizin, az a ugye hullaméreg, amit emiatt termel a szervezetünk, ami egy csomó allergiát és egy csomó ugye szivárgó-bélszindrómát és mindent okoz, az mind ennek a terméke. Igen, tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz kérdés. Gondoljunk bele, hogy 850 000 tejelő szarvasmarha van most Magyarországon, ezek nagy termelésű ugye, állatok. Eleve ugye a 70-es években ugye gyakorlatilag lett egy döntés, hogy mi átállunk erre a nyugati, úgymond lapály típusú szarvasmarhára, ez ugye egy nagy tejelő állat, de ezzel gyakorlatilag behoztuk Magyarországra azt a nem problémát, hanem azt a genetikai adottságot, hogy ezek ugye gyakorlatilag A1-es tejet termelnek. Ami nagyon jelentős tejallergiát okoz például az embereknél. Mit jelent az A1? Csak hogy nem fogják tudni az emberek. Igen, tehát ugye gyakorlatilag az anyatejben a béta-kazein az gyakorlatilag olyan, hogy a 67. aminósav az prolin. Az A2-es tejben is a 67. aminósav az prolin. Tehát az A2-es tej az a régi típusú szarvasmarháknak a teje. Tehát a régi Jersey például, ez egy ugye nagyon jó tejelő fajta, a régi magyar tarka, meg egyáltalán a keleti zebu típusú szarvasmarhák, tehát a régi magyar tarka, tehát a régi bronzsvisz, ezek mind-mind A2-es tejet adtak. Ez azt jelenti, hogy ugyanolyan volt a kazein, a béta-kazein a tehéntejben, mint az anyatejben. És ugye mivel az enzimjeink azok meghatározott aminósav mellett hasítanak, és ugye az A1-es tejben ezek a Holstein-Friesek, ezek a nagy tejű tehenek, ezeknek pedig A1-es teje van, ott a 67. aminósav nem prolin, hanem hisztidin. És a saját enzimjeink a prolin előtt hasítanak, és mivel ott nincsen prolin, ezért a hisztidin után 2-vel hasít, és létrejön egy béta-kazomorfin 7 nevezetű peptid, ami az úgynevezett opiát receptorokat idegesíti. Tehát ennek nagyon fontos szerepe van a szervezetben. És ugye gyakorlatilag, hát ez át lett keresztezve hozam miatt, és gyakorlatilag elindultunk a profitorientált ugye
tejtermelés felé, minél többet, meg ugye osztogattuk itt a kitüntetéseket, meg mutogattuk ezeket a szép teheneket, csak azt már elfelejtettük megmutatni, hogy ezek a tehenek tulajdonképpen maximum 2 laktációt bírnak, tehát maximum 2 bocit borjút tud adni, és mondjuk egy magyar tarka meg 10 laktációt gond nélkül letermel, és gond nélkül ad mondjuk akkor 8 borjút. És ugye annak egy kiváló húsminősége volt, csak azt nem külföldi, például pálmaolajjal, mindenféle energetikai melléktermékkel, aminek önmagába kockázata van. Tehát tulajdonképpen egy természetszerű takarmányozáson tartanánk 4 magyar tarkát, az adna 4 gyönyörű borjút, ami kiváló húsminőséget ad, és én egyszer végig számolom ennek a közgazdasági hátterét például, hogy ez hogy néz ki, és hogy néz ki az a tehén, amelyet fölnevelünk mi, 18 hónapos koráig fölnevelünk, akkor betermékenyítjük 9 hónapig vemes, tehát 27 hónapot beáldozunk a 2 bociért. Ott a 27 hónapot beáldozunk 8 bociért. Tehát tulajdonképpen, ha megnézem a fajlagos költségeket, végig kéne számolni, és az a másik történet, amit én mindig szoktam mondani, hogy 90-ben, amikor rendszerváltozás után jöttek ide a hollandok, és megkérdezték tőlem, hogy miért tartjuk a sertést. Mondtam, hogy a húsáért és a bőréért. Azt mondja, Hollandiában nem ezért tartják. Hát mondom, miért? A profitért. Tehát gyakorlatilag az a tej, amit ezeket az őrült nagy hozamú állatokkal csinálunk, az gyakorlatilag, hogy fogalmazzam meg, hát lehet, hogy profitot hoz a tulajdonosnak. De egészséget nem. Hát nem feltétlenül egészséges. De mégis táplálékként akarjuk azt elfogyasztani, tehát nem a profitot termeljük, hanem a táplálékon kellene profitot termelni, de ez nem táplálék, hanem akkor a hazugságon termelnek profitot, most leegyszerűsítve. Tehát ugye az egy másik nagyon érdekes kérdés, ugye itt én természetgyógyászként, ugye meg gondolkodó emberként is ugye találkozok vele minden nap a szivárgóbél kapcsán, és ugye az egyértelmű tudományos tény, hogy minél nagyobb tejtermelésre kényszerítek egy tehenet, annál nagyobb lesz a szomatikus sejt a tejben. Tehát ugye ezt nagyon komolyan vizsgálják, a csírát is, és a szomatikus sejtszámot is. Na most kérdezem én, hogy milyen sejtek vannak ezek a testi sejtek benne a tejben, ami ugye, ahogy nő a volumen, úgy növekszik a szomatikus sejtszám is. Ezek gyakorlatilag tőgyhámsejtek, illetve tőgyben lévő immunsejtek, ezek leukociták. Most gondoljunk bele, hogy ez mit okoz például egy szivárgó béllel rendelkező gyereknek, ha ezek átmennek. Tehát, mit okoz? Hát immunproblémákat. Egyértelmű, tehát adott esetben autoimmun problémákat is okozhat. Ugye nyilvánvalóan itt a szivárgóbelet kéne megszüntetni, mert ez egy másik történet, hogy miért van szivárgóbél, mert nem a tejtől van egyébként, de akkor is ennek kockázata van, és ugye gyakorlatilag egy kicsit messzebbre nézek, ahogy az ökörszarvától kicsit tovább nézek, tulajdonképpen ha ez a típusú termelés marad, akkor előbb-utóbb a tejtermelők lesznek azok, akik tulajdonképpen a saját piacukat be fogják szűkíteni, mert egyre több tejérzékeny ember lesz, és azok növényi tejet fognak fogyasztani. Igen, ha jól értem, akkor nekem apám ugye burgonya nemesítő volt, és ő volt a burgonya fő ember ott Székelyföldön, ahol nagy burgonya termő vidék van, és ő is elmesélte idős korában, hogy végignézte, hogy a hollandok bejöttek, és megvették a minisztereket, és átalakították a teljes burgonya, nem csak vetőmagpiacot, hanem az emberi fogyasztásra szánt burgonya fajtákat kicserélték, a profitra cserélték, és hogy hogyan tudták ezt elérni. És végsősorban most ugyanarról beszélünk. Egy nagyon érdekes dolgot, hogy Szexárdon voltam előadást tartani, és ott egy kedves jó barátom meghívott előtte egy ebédre, és akkor Székelyföldről hozott úgymond pityóka volt. Én nem nagyon eszek krumplit, de megkóstoltam, és mondták, ez a székely pityóka. Hát fantasztikus. Tehát azt javaslom mindenki, aki megy Székelyföldre, nyilvánvalóan meg kell nézni a pityókát, de ha még régi fajta van. És hogy ha jól értem, mert ugye abból indultunk ki, hogy a száj- és körömfájás, hogy most okozza nekünk ezt a hatalmas veszteséget, itt van ez a hatalmas kockázat,
de még mindig jobb, tehát, mert arról volt szó, hogy a körülmények is megváltoztak, megváltozott a marha fajtája, annak a immunrendszere olyan, amilyen az erőltetett tejtermelés miatt, és mégis, most ezt mégis meg kéne védeni, mert az egy mostani kérdés, hogy most ne okozzon veszteséget, most még védjük meg ezt, és egy következő kérdés lenne az, hogy vajon érdemes-e kezdeni valamit azzal, hogy visszahozni matematikai, közgazdasági profit értelemben is a 10 ugye borjat ellő fajtát a 2-vel szembe, hogy nem éri meg úgy, hogy annak a teje emészthető és egészséges, ami számunkra ellentétben az emészthetetlen és nem annyira egészséges másik tejjel. Tehát ez a két különböző dolog, de most azért fókuszálni kellene, mert megváltoztak a körülmények. Arra akartam kiukadni, hogy erre még azért szálljunk egy pici időt, mert rengeteg ilyen vélemény, hogy ha akkor meg tudták csinálni egy átvészeltetéssel az egyel korábbi ilyen vészt, akkor most miért nem tudják megoldani, és itt mi van, és tehát, hogy a körülmények változása jelentős. Jelentős. Tehát gyakorlatilag most hál' Istennek egy lokalizált területen van. Tehát most ott a böjtiszelek időszakában, ott most fenntartani egy állományt, aki folyamatosan üríti a vírust, és gyakorlatilag folyamatosan fúj a szél. Hát ez gyakorlatilag, tehát főleg ilyen nedves körülmények között, mert azért most azért néha esik az eső, tehát azért nem egy száraz tavasz van, ezek a vírusok azért hetekig elélnek. Vízben meg főleg. És gyakorlatilag tulajdonképpen én azt mondom, hogy ott minél hamarabb kell lokalizálni, és hát csak így lehet, másképpen nem lehet, mert különben szétmegy az országba, és ez a 850 000 szarvasmarha. Most én nem vagyok benne a szarvasmarha tenyésztésben, de hát ezeknek a fölnevelési költsége, tehát ez szerintem 400-500 000 forintba kerül egy szarvasmarha. Számoljuk végig, hogy és ugye ez gyakorlatilag a magyar törvények szerint ez állami kártalanításban, ugye vannak kártalanítva termelők. És ugye itt még belefűzök egy pillanatra a madárinfluenzát, ami szintén állami kártalanításban van, és ugye hát látjuk azért sokan örülnek annak, hogy a magyar költségvetés, hogyha bajba van, tehát itt vannak azért ellendrókerek is, de mindenképpen a humánum, az emberség, tehát most meg kell védeni ezt az állományt, meg kell védeni az állattenyésztőket, és most ettől jobb módszert én nem látok, és az, hogy lokalizáljuk. Tehát ezért mondtam el, hogy én kiirtottam 10 000 állatot, és sírva csináltuk végig, azért, mert mi is azt tudtuk, hogy ha és ugye az nem nyugaton volt, hanem az keleten volt, ha fújt a szél, akkor kelet felé fújta, de itt gyakorlatilag végig fújja az országba, és ugye a Duna vízbázisán van ez az egész történet, tehát ott nagyon-nagyon körültekintő és jó döntéseket kell hozni, és aztán mindenfélét beszélnek, akik nem értenek hozzá. Tehát most részletekben nem akarok bemenni, mert én azért követem a híreket, és akkor látom azt, hogy meg a másik nagyon fontos dolog, hogy tényleg azt mondom, ne fújjon a szél most, és segítse őket, akik keményen dolgoznak, mert higgyék el, hogy nem öröm ezt végigcsinálni, mert nem öröm ezt végigcsinálni. Felvetek egy másik aspektust is. Nekem van egy barátom, aki, most nem mondom meg milyen iparágban, de egy magyar olyan speciális gyártástechnológiai rendszerrel dolgozó iparágban van, ahol ők maguk saját technológiákat állítanak elő. És elmondják, hogy ők, ahogy mennek Kínába, hasonszőrűek vagy kiegészítő technológiák gyáraiba, hogy ők is mennyire nyitott szemmel járnak, és hogyan próbálnak technológiai ellesni bármit, de hogyha ide jönnek kínai delegációk, hogy őket milyen védett útvonalon viszik be a tárgyalóig, hogy a tárgyalóban milyen fotók, milyen fajta prospektusok lehetnek a prezentációban, milyen információkat adhatnak. Ez csak azért mondom, hogy hihetetlen védelem alatt áll általában például egy ilyen ipari technológia, az ipari kémkedés és a verseny és az egyéb, tehát a találmányok ugye kiszivárgása ellen. De hogy ugyan ez a fajta világ vár ránk egy állattenyésztésben, ahol ha ilyen védelem kell, akkor mindenképpen be kell zárni. És ez is egy céljuk nekik, hogy semmiképpen se legyen szabadon legelő, hanem csak is abszolút zárt körülmények között tudod megvédeni
egy bármilyen, mert ugye egy ilyen betegséget elterjeszteni, az egy fiola, beleöntesz egy patakba, az csókolanyád róza, tehát amelyre látod, hogy legelnek a tehenek. Tehát az körülbelül ennyi, csak hogy érthető legyen ez a dolog, tehát nem ennél bonyolultabb. Ha viszont egy gyárban van, mert vannak ilyen disznógyárak, ahová senkit nem engednek be, Magyarországon se teheted be a lábad, ugyanezzel az indokkal, hogy nehogy bevigyél valamit. Persze ez arra is jó, hogy ne is lássuk, hogy oda bent szegény milyen disznók vannak, amiket mi megeszünk. Csak azt a világot próbálom most, hogy ugye milyen érdekesen haladunk ebbe az irányba, és még egyszer föl sem merülne bennem ez, ha nem lenne az a sok-sok egyéb jel, hogy az Unió döntéseket hoz, hogy az Unió leépíti, hogy marketingje van annak, hogy ne egyél húst, mert az nagyon káros, hogy a legelő állat a legkárosabb, hogy a foci csapatok ilyenek, hogy a Barcelona, meg a nem tudom mi óriás foci csapatok bejelentik, hogy ők már nem is esznek húst, vagy csökkentik a húst, vagy ezt óriási marketingje van ennek az egész átalakulásnak. Hadd szóljak itt közben, a Haaland azért ellentmond a marketingnek. Tehát ugye Haaland ez a norvég fiú, aki ugye a Premier League-be bekerült, és ugye gyakorlatilag ő ugye minden idők legtöbb gólját rúgta a bajnokok, tehát a bajnokságba, mert nem tudom, azt hiszem, hogy 34 gólt rúgott egy szezonban, ennyit soha senki nem rúgott. Ez egy fiatal, 22 éves srác, beilleszkedés, nem illeszkedés, aztán vágott 34 gólt, és a Haaland mit teszik? Gondolom marhát. Hát marhamájat, marhaszívet, marhahúst és zöldséget. De nem a franchise rendszerben működő áruházból, hanem az ablak alatt legel. Tehát itt nagyon sok tudományos tény van, hogy a legeltetett állat húsa, tehát marhahús, és a gabonával etetett marhának a húsa is már óriási különbség. Hát most mondok egy érdekes számot, hogy 16-szor annyi mioglobin van, ami adja a húsnak a finom ízt egy legelő állatban, mint a csirkehúsban. 16-szor annyi. És gyakorlatilag hát a marhamáj, ha az egy legelő állattól van, az ugye például 27-szer annyi B12 vitamin van 10 deka marhamájban, mint ami az embernek a napi igénye. Tehát eszel egy héten, hát nem, akkor inkább azt mondom, mert ugye egy vízben oldódó vitamin, az legalább 2 naponként, 3 naponként, tehát egy kis szelet marhamájat eszel, tehát én természetgyógyászként ezt gyakorlom, hogy akkor most a B12 vitamint hogy kell bevenni. Funkcionálisan kell táplálkozni. Na most én ráfókuszálnék arra, ebben az egész történetben, akár az afrikai sertéspest is, akit idehozták nekünk ugye Oroszországon keresztül. És miért pont Oroszország? Azért, mert Oroszország a 2000 után gyakorlatilag megoldotta az élelmiszer önellátását. Óriási élelmiszerimportra szorultak, nyilvánvalóan nyugatról vitték be a húst is, meg nagyon sok mindent, és ugye Oroszországon keresztül, Ukrajnán, Lengyelországon keresztül jött be például az afrikai sertéspest is. Ez mind-mind a fermentációs iparnak, ahogy mondtad, keltsünk bizonytalanságot a húsminőségre, és gyakorlatilag emögött van a fermentációs ipar, olyan mennyiségben állítják elő ezeket az aminósavakat, és olyan mértékben nyomulnak mindenben, már a kávéba 3 g glicin teszel. És én elmondom, hogy mondjon valaki már nekem egy olyan élelmiszer, növényt vagy állati terméket, amelyikben a szabad aminósavként vannak az aminósavak. Hát csak olyan van, amiben fehérjékben vannak. Na most aki ezt nem érti, hogy mi a különbség a kettő között, ez óriási problémákat gerjeszt. És mondom, a műhúsipar teljesen telerakta a takarmányt, az élelmiszereket szabad aminósavakkal, kell a hely a növekedésre, tudnak növekedni, és ez lesz a műhús. Ezért kell tönkretenni így, úgy, amúgy az állattenyésztést. Hát ugye az a kérdés még, hogy kiket kellene mozgósítani, mert ugye az emberek keresik, hogy milyen megoldásuk lenne nekik. De az, hogy nekik legyen megoldásuk, ahhoz kellene a másik oldalon és a termelői oldalon is, aki beleáll ebbe, akinek meg fogja ez érni, aki
Végül is, ha jól értem, akkor ők folyamatos harcban és ellenszélben kellene a természetes irányt megtartsák, mert minden a mesterséges, vegyipari, élelmiszeripari, a természet ellenes, ugye ha már azt mondjuk, hogy még a marha természetesnek tűnik, de ha már teljesen ipari takarmányon van, és utána a mindenféle része ipari átalakításon esik át, akkor már volt valami kicsi részben természetes rész, hiszen már lehet, hogy minket is tartósít, állítólag nem bomlik olyan nagyon a testünk, mert annyi tartósítószert eszünk, hogy már csak részben vagyunk természetesek. Tehát, hogy folyamatosan egy nagyipari ellenszélben kellene olyan kiszolgáló vagy termelő bázist fenntartani, hogy ez megérni? Az előbb beszéltem a matekról, tehát lehet, hogy még nincs kiszámolva, csak eddig mit tudunk? Tud-e versenyezni, vagy luxustermékként tud csak versenyezni például az, aki ilyet akar termelni? Menjünk egy kicsit messzebbre. Miért vagyok én itt? Azért, mert kibeszélek a kánonból. Mi a kánon? Gyakorlatilag a multinacionális takarmányipar például bevásárolta magát a tudományba. Hogy mi a tudomány, azt ők mondják meg. Na most itt a tudós társadalomnak, tehát itt megvannak azok a tudományos publikációk, én nagyon sokat vetítek, például a lizin-arginin antagonizmusról egy előadáson legalább 30 tanulmányt az elérhetőségét vetítem ki, hogy aki nem hiszi, ugye, mint a népmesébe járjon utána. Tehát gyakorlatilag itt kellene változni a tudománynak. És ha a tudomány változik, akkor nem csak, hát azt mondom, vagyunk azért egy páran, akik úgy elmondjuk ezeket a történeteket, hogy mire kéne itt odafigyelni. Egy biztos, hogy meg kéne változni például az oktatásnak. Meg kéne változni a tudománynak, és ugye gyakorlatilag, ha már kimondtuk azt, hogy például az Agrártudományi Egyetem, ez Magyar Agrár és Élettudományi Egyetem, akkor gyakorlatilag ott azt kéne oktatni, amit ugye Szentgyörgyi Albertet idézve, hogy uram, ugye teremtetted nekünk ezt a bolygót, ugye lakóhelyű rejtett titkos kincsekkel tele, ugye képessél tettél művedet megérteni. Uram, legyünk társak az alkotásban. Tehát gyakorlatilag társak kéne lenni az Úrnak az alkotásában, és akkor tudomásul kéne venni azt, hogy gyakorlatilag itt nem lehet tovább hátrálni. Tehát a talajoknak, ugye a Matének a rektora mondta, hogy hát olyan a talajoknak 60-80%-a a humusz az már elveszett. De ha ebbe az irányba megyünk még körülbelül, ilyen precíziósan takarmányozzuk az állatokat, hogy fölidegesítsen már itt a tudományt, meg precíziósan műveljük a talajokat, akkor gyakorlatilag 30 év múlva nulla lesz a talajoknak a humusztartalma például. Tehát nem csak beszélni kéne róla, hanem tenni. És csak akkor tudunk tenni, hogyha más tanulmányokat olvasunk. Igen, ha nulla lesz a humusztartalma, akkor tényleg nem marad más, mint zárt, sötét hangárokban, mondjuk szintetikus táplálékon nevelt, zöldségnek, gyümölcsnek látszó tárgyakat előállítani, ez teljesen biztonságos körülmények között, aminek megmérik, hogy van benne magnézium, kálium, minden benne lesz, csak éppen nem tudjuk megemészteni. És nagyon érdekes, amit mondasz, mert láttam az előadásaidban is, ugye amikor, tehát mennyire változik a világ a tudományba, hogy te mondjuk büszkén hivatkozol magától értetődő ultratudományos kutatási eredményre úgy, hogy ezt már a 70-es évek óta tudják, hát le van írva 73-ból, 82-ből, most csak mondok telefonszámokat, de ez. És közben teljes megdöbbenésemre a Marosvásárhelyi Orvosi Egyetemen most mondta nekem valaki, nem olyan régen, és valószínű Budapesten is, meg mindenhol a világban elindult egy új tendencia a tudomány világában, hogy ha TDK dolgozatot, bármilyen más ugye szakdolgozatot, doktori disszertációt írnak emberek, akkor 10 évesnél idősebb szakirodalomra nem hivatkozhatnak. Ezek ilyenekkel próbálják kezelni, hogy a 10 éven belüliek azok már teljesen indoktrinált tudományos
munkák, mintha a lizin-arginin antagonizmus megváltozott volna azóta, és amit akkor kitaláltak, vagy megtaláltak, az már nem lenne érvényes, de ha például egy rektor, vagy egy doktori iskola egyszerűen hallja, hogy a Harvardon így döntöttek, és ő divatként ezt átveszi, akkor milyen hihetetlen veszteséget fognak okozni ezzel, hogy semmi olyan, például biológiában van, ami elavul, vagy túl lehet lépni, de vannak, hogy mondjam, tehát örökidős ugye, működési felfedezések, de azokat kizárják és hozzák csak az újakat. És csak azért mondom, hogy olyan érdekes módon nem is tudjuk elképzelni egy ilyen döntés, és hogy senki nem tudja ebben a rendszerben, mindenki azt mondja, ja, tényleg, akkor legyen így. És a diákok se, és senki nem gondol vele ennek a mélységeibe, hogy de mit veszítünk, mi ennek az értelme, hanem egyszerűen csak elfogadják. Hát ugye az a szoftver, ez a Genesisnek a szoftvere, ami bennünk munkálkodik, tehát ugye én azt szoktam mondani, mindenkiben ott van a Jóistennek a munkája, és ugye gyakorlatilag az a lehető legjobbat akarja nekünk. Na most ugye Harold Harper, ő a Kaliforniai Orvostudományi Egyetemnek a biokémiai professzora volt, akinek a biokémia tankönyve a világ 12 nyelvén 32 kiadást élt meg. Tehát a Harper egy ikon volt. Ő 1961-ben egy kollégájában leírta a következőt. Ha lizint tesznek az élelmiszerekhez szabad aminósavként, akkor az létrehozza a szervezetbe az arginin hiányt. Tehát gyakorlatilag nyilvánvalóan ez egy 61-es cikk, amire én hivatkozok, de van 1985-ös amerikai könyv, ez úgy hívják, hogy Vitamin Biblia, amiben nagyon sok minden le van írva az aminosavakról. Meg ha a Kesztyűs Roland orvosi kórélettan könyve 1975-80 oldal a szabad aminosavak, azok is le vannak írva. Hát ezek azért komoly tudósok voltak. És nyilvánvalóan utána jött egy fermentációs ipar, és ugyanúgy, ahogy annak idején Sztálin elvtárs, a múltat végképp eltörölni, rabszolgat, indulj velünk, és annak idején Sztálin mondta meg, Micsurin és a Lysenkón keresztül, hogy mi a tudomány, most pedig no-name emberek, akik tulajdonképpen a kedves barátaikat berakták a Food and Drug Administration, az amerikai gyógyszerészet és élelmezésügyi hivatalba, most már ők mondják meg, hogy mi a tudomány, de a teremtésnek a szoftver az nem változott 5 millió év óta. Ergo, ami a teremtés szoftverét fordítja le bármilyen nyelvre, az örökérvényű lesz, tehát hivatkozhatnánk 100 évvel ezelőtti felfedezés. Igen, és még van egy nagyon fontos dolog, hogy ugye rendben van, nagyszerű a tudomány, akkor nézzük már meg, hogy ez az elmúlt 30 év tudománya mit produkált. Ugye a Kennedy, aki az Egyesült Államoknak az egészségügyminisztere, ő azt mondta, hogy amikor a nagybátyja, ugye 68-ban ölték meg, volt az elnök, akkor 6% volt a krónikus betegeknek a száma Egyesült Államokban, most 60%. Akkor 3% volt a krónikusan elhízott emberek aránya, most 70. Most gyakorlatilag akkor még 50 évig praktizált egy gyerekorvos, és volt olyan, aki nem látott egy cukorbeteg gyereket. Napjainkban Amerikában 14 év alatti korosztálynak tehát nem én mondom, Kennedy mondja. Tehát 14 év alatti korosztálynak 33, tehát egyharmada az vagy prediabéteses, vagy cukorbeteg. Az amerikai fiatalok 70% vagy 77%-a alkalmatlan katonának. És ugye akkor minden 10 000 gyerek volt autista, most minden 34. Akkor minden 20 000 kisfiú volt autista, most minden 22. Ki fogja ezeket gondozni? És ugye gyakorlatilag ezen kéne tulajdonképpen gondolkodni, hogy lehet, hogy milyen összeesküvés elméleteket gyártunk, de a tény azt mutatja, hogy ez már gyakorlat. És még egy nagyon fontos dolog, és amire hivatkoznak, hogy az állatoknál nincsen semmi probléma. Hát elmondom önöknek, hogy körülbelül 5-ször annyi a fiatal koca anyukáknak az elhullása Dániába, a világ legjobb sertéstenyésztő országában 5-ször annyi, mint ezelőtt, mondjuk 1995-ben, és gyakorlatilag akkor még 8-10-szer meg tudtunk elletni egy kocát, most maximum 3-szor.
Tehát Dániában kb. 960 000 koca van, több mint 500 000-et selejteznek ki, és hozzáteszem, ennek 13%-a a selejtezési ok az emlődaganat. És akkor visszapillantó tükörbe vele kéne nézni, hogy eddig jól csináltunk valamit, vagy nem. Csak annyit tennék hozzá, hogy az én szakterületemen, tehát a társadalomtudományokban ugyanez van, amióta mesterséges, tehát nem egy természetes evolúció folyamataként alakulnak át a családok, hanem mesterséges erőszaktétellel a férfit, a nőt, a családi dinamikát, a generációs kapcsolódást, és ők, van egy célkitűzésük, hogy egy új világot hogy hoznak létre azzal, hogy mesterségesen belenyúlnak, de ugyanez a kérdés, hogy vajon jobb lett nekünk? Ja, a nevelési módszereinkbe belenyúltak, a pedagógia módszereibe belenyúltak. És nem az van, hogy egyre erősebb, egyre dinamikusabb, egyre jobb, egyre boldogabb, egyre egészségesebb, pszichoszomatikus betegségeikben is egyre egészségesebb jövő nemzedék van, hanem egyre nagyobb a boldogtalanság, a szétesettség, a pszichoszomatikus, a pszichiátriai, pszichológiai betegségeknek a száma, és az általános rossz érzés. Tehát, hogy azért ugye milyen érdekes ez, hogy ez a mesterséges, tehát, mert azt mondják, hogy hát az ember ilyen, hogy mi megérdemeljük, mert mi ezt csináltuk ma. Nem, ezt csinálják velünk. Úgy, hogy mi ennek elszenvedői vagyunk, és például mondjuk az ilyen műsorokkal annyit tudunk tenni, hogy legalább egy picit ráébredünk arra, hogy nekünk is van, azért legalább az örökíteni kell ezeket az információkat, számon kell valahogy kérni, akik tehetik, azok álljanak bele az egészséges szarvasmarha tenyésztésbe. Nyilván valahogy meg kell nekik érni, tehát hogy hogyan lehet őket úgy segíteni, hogy ez megérje nekik, hogy ne halljanak éhen, hogy mi is, de őket ugye azért mindenféle más módon adminisztrációs eszközökkel, törvényekkel, adókkal, betegségekkel elég jól lehet kordában tartani. Tehát azért csapataink harcban állnak, de hogy ne adjuk fel ezeket a harcokat, mert mi a természetes oldalon állunk, és a természetes dolgok kellenek nekünk. A mesterséges dolgokat hagyjuk rájuk. Hát ugye én gyártok takarmányt, tehát én vertikálisan végigcsinálom a pályát, tehát gyakorlatilag nem csak természetgyógyászként dolgozom, hanem gyártok takarmányt, funkcionális takarmányt. Tehát ugye szemben a sláger, ugye ez a precíziós takarmány. Hát tulajdonképpen én azt szoktam mondani, egy precíziós valaki van, hát ez a Jóisten. Tehát gyakorlatilag a funkcionális takarmány az, amit az állat a saját természetes élőhelyén előszeretettel fogyaszt, és azt kell neki bevinni az istállóba, ugye, mert a Kassai Lajosnak igaza van, ugye tartsd az állatot természete szerint, és abszolút egyetértek vele, csak hát ugye 7,5 milliárd embernek nem tudjuk természete szerint tartani az állatot, és ugye gyakorlatilag, hogyha ezt funkcionálisan takarmányozzuk az állatot, akkor egészséges lesz a hús. Na most ugye ez egy olyan dolog, hogy végigszámolja az ember, hogy tulajdonképpen mi mindent költünk mi étrendkiegészítőre és gyógyszerre, ha azt a pénzt arra költenénk, hogy ne a profitért tartsuk a sertést, hanem egy egészséges élelmiszerért, akkor szerintem közgazdaságra is jobban jönnek ki. Nyilvánvalóan mi egyre több takarmányt gyártunk, és azért, mert egyre több vevő, ha úgymond megkóstolja ezeket a termékeket, ezeket az állati termékeket, akkor, és ugye olvassa, vagy érezze magán a következményét, akkor azt mondja, hogy inkább többet adok érte, de az egészséges, és gyakorlatilag, hát ugye a Károly herceg volt még, a 3. Károly, az angol király, aki lenyilatkozta, hogy minden idők legnagyobb környezeti katasztrófáját fogja okozni a genetikailag módosított növények. Hát ezt nem én mondom, hanem egy nagyon potentált ember, aki maga is biogazda egyébként, mert ő jobban látja ezt, meg hát jönnek haza a magyarok, akik külföldön dolgoznak, és hihetetlen milyen állapotban vannak. Tehát most is, héten, 3-an jöttek Németországból haza, és akkor elmagyaráztam, hogy hogyan kéne táplálkozni, hogy ne legyenek problémák, mert ugye policisztás petefészek van, fiatal lányoknál ez egy hormonmodulás gyógymódszerszer probléma.
amit azért táplálékkal lesznek meg az Így ipari van, így van. élelmiszerrel. Így van. Tehát ezért örülök annak, hogy ugye a te általad gyártott tápokon nevelt, ugye ami természetes, közel van ahhoz, amit odakint enne, táp, az egy más hús, de nem többszöröse lesz az a hús, hanem valamennyivel lesz drágább, mint a teljesen ipari. És ugye hogy az embereknek is ugye olyasfajta tápláléki kiegészítőid vannak, én magam is fogyasztom, mert egyszerűen próbálunk enyhíteni azokon a károkon, amit egyébként nagy igyekezettel sem tudunk elkerülni, mert itt-ott azért belebotlunk abba, hogy mégis olyat teszünk, ami a bélbaktériumainkat, a biomunkat kiírtja, vagy rosszat tesz, mégis olyat teszünk, amiből hullaméreg ugye keletkezik. Ez egy kemény harc, otthon is kemény harc. Mondtam neked a beszélgetés előtt, hogy a feleségemmel is küzdök, hogy tudjuk, hogy mit lehetne, de a csirkemell, hát az olyan fiam, a gyerek azt szereti. Ugye nagyon nehéz családi konfliktusokat is szül, vagy nem konfliktus, ez mert egy szeretetben ez egy ilyen folyamatos lassú vízpartot mosdja, hogy erősen tartani kell a kormányt, és lassan áttekerni abba az irányba, ahol inkább költsünk arra, hogy egészségesen éljünk, mint arra, hogy az orvosokhoz járjunk. És itt a táplálékkiegészítő is eszembe, a múltkor mondtad, hogy a kollagén például, amit rengetegen szednek az izületeikre, a porcra, a kenőanyag. Ha megnézzük a világ kollagén termelését, az 97%-ban genetikailag módosított környezetből van. Ez azt jelenti, hogy leginkább Dél-Amerika, leginkább Észak-Amerika és valamennyi van Nyugat-Európában. És tulajdonképpen a kollagénszál az glicin, prolin, hidroxiprolin, tehát két aminósav, egy aminósav származék, vége láthatatlan sora. És ez a két aminósav, meg ez a származék, ahogy összekapaszkodik, ahogy alfa-hélix alakul ki belőle, olyan kemény kötések vannak benne, hogy ugyanolyan átmérőben sokkal erősebb egy kollagénszál, mint az acéldrót. Na most a glifozát, ez a ugye 450 millió hektáron termelünk glifozát rezisztens növényeket a világba, főleg az amerikai kontinensen, ez gyakorlatilag jelentős mennyiségű van a húsban például, de legtöbb a kollagénban van. Azért, mert a glifozát az glicin analóg, és a kollagénnek 33% a glicin. Tulajdonképpen ami miatt én erre felfigyeltem, az, hogy az egyik kollagén előállító írja magáról, hogy az én kollagénem az glifozáttal nem kontaminált, tehát glifozáttal nem szennyezett. Na most, ha nyitott szemmel nézzük a médiát, és ugye a Békésmedei Online nevezetű ilyen hírportálon megjelent a következő, hogy Békés megyében az őzek szarvasok 30%-ának nyomorék az agancsa. És ugye, ha ismerjük, ugye általam nagyon tisztelt Darvas Bélának a munkáit, aki leírja 2012-ben, hogy Békés megyében a talajvizekben 5-ször annyi a glifozát, mint az ivóvízön megengedett. Ezek a szerencsétlen állatok csak azt isszák, és most üzenek a vadászoknak, hogy mi már annyira, hogy mondjam, buták vagyunk, elnézést, csak ilyen lájtosan fogalmazok, hogy még a vadakkal is ipari takarmányt etetünk, mert van fácántáp, van ilyen táp, olyan táp, minden a vadaknak. Azoknak nincsen szüksége erre az ipari takarmányra, mert abban is ott van a genetikailag módosított szója, és gyakorlatilag, mikor valaki ezt megkérdezi tőlem, egészséges-e a vadhús? Hát ha Mátrában lőtték azt az őzet, akkor igen, mert ott nincsen mezőgazdasági terület. Hozzáteszem is, hogy etették-e ipari takarmánnyal, mert ha etették, a szóróba azt tesznek, akkor annyi. Tehát a szép szavak nem mindig igazak, az igaz szavak nem mindig szépek, ugye Jókai év van, Jókai Mór mondta ezt, hát sajnos ezek a szavak igazak, de nem szépek. Mindig várják az emberek, ma is mondjunk valamit, és egy következő műsorban ismét fogjuk folytatni, hogy mit tegyenek. Ez nagyon fontos, ha így felsorolásszerűen kellene, mert ez mindig egy kérdés. Hát ugye most degradáltuk a csirkehúst, nem véletlenül, de ha ez egy jó takarmányon van, és ami egy döntés kérdése csak, akkor gyakorlatilag teljesen egészséges a csirkehús. Mint ahogy a legelő állat húsa is egészséges. Hozzáteszem, ha ez egy nagytejű Holstein Fries
selejtehénnek a húsa, az már nem feltétlenül. Tehát én mindig hozzáteszem, növendék legelő állat. Ez magyarul a húsmarha, akinek közgazdaságilag nem fér bele a lizin szabadaminósavként, közgazdaságilag nem fér bele a génmódosított szója, de azért a selejtehénnek úgymond, tehát amit ugye kiselejteznek 2 laktáció vagy másfél laktáció után, annak sajnos belefér, tehát annak a húsába van. Mert ugye a legtöbb glifozát egyébként a sertés és a baromfinál minden esetben a szívében van, azért mert abban van a legtöbb izom és a legtöbb kollagén, mert tulajdonképpen a standarden van 5 mg per kilogramm több tudományos eredmény alapján a húsban. És ugye gyakorlatilag a motorikus fehérjében is ott van a glicin, és ugye gyakorlatilag oda épül be. Tehát röviden növendék legelő állat, vagy egy természetszerű takarmányzáson tartott állat, és annak a húsa az egészséges, és amit én még szoktam mondani, az a halászott tengeri hal. Tehát ugye nem tenyésztett, mert a tenyésztett hal is eszik génmódosított szóját, meg hát tehát nyilván az a tápozás van. Így van, tehát főleg a ragadozó állat, tehát ugye a harcsa, ez problémás, mert ugye most már nincsen halászott harcsa, hanem csak tenyésztett van. Tehát gyakorlatilag a FAO szám szerint ugye ezek az északi tengeri halak, ezek tiszták még, és gyakorlatilag halászott hal, és ugye hát főleg a legelő állat, de most ott is kell vigyázni, tulajdonképpen most már, mint a vizsgálóbíró kell figyelni, mert kerül be például báránycsülök az országba, ami új-zélandi bárány, ami gyakorlatilag 140 000 bárányt fölhajtanak a hajóra Új-Zélandon, mire Európa partjain kiköt, megnő a bárány, közben le is vágják ott. Az angolok megveszik a combot meg a bordát, nekünk jut a csülök, és visszafelé a hajó megrakodik a brazil partoknál génmódosított szójával, meg kukoricával. És az Európai Uniónak meg ez nagyszerű, azért, mert úgy kéne alakítani a támogatásokat, de hol vagyok én ahhoz, hogy az Európai Unió biztosainak elmagyarázzam azt, hogy itt Magyarországon körülbelül 30%, illetve 60%-kal kevesebb a jutartó, mint volt. Azért, mert közgazdaságilag nem éri meg. És ráadásul ugye itt nagyon sok kritikus van. A hajón nevelt el, nem tud versenyezni. Nem tud versenyezni. Tehát, a hajón tápon nevelt el. Így van. Tehát itt nagyon érdekes dolog, higgyék el, hogy ugye én is paraszti környezetből származom, gyerekkoromban, 11 éves koromban már 3 tehenet fejtem, az, aki megérdemelné, az, aki mondjuk ilyen legelő állatot tart, tejelő állatként, és ugye egy egészséges tejet csinál, hogy tisztességesen meg tudjon élni belőle, de ezeket az embereket kéne támogatni. Tehát ez egy nagyon nehéz kérdés, hogy tulajdonképpen majd amikor már olyan szintre jut el az egészségünk, hogy láthatóan már nincs más út, mint visszamenni. De sokszor már késő nekünk személyesen, tehát nagyon nehéz. És nagyon kemény sorsok vannak emögött. Gyorsan még egy másik félreértést is el akarok oszlatni, ha eloszlatod, mert én nem értek ehhez, hogy ez csak saját magam takarmányán nevelem a disznót, de egy 10% tápot azért teszek, mert abban van a vitamin. Ez ugye az egyik ilyen, hogy tehát amikor megnézzük, hogy mivel volt etetve, hogy az rendben van-e, akkor jönnek ezek a történetek, hogy picit, mert úgy tanultuk, hogy abban külön be van állítva a vitamin adag, és akkor az én gabonám, amit én termeltem, de nem teljesen az, hanem ez. Hogy ez milyen, illetve most hallom azt is, hogy hát 2 hónapig a csirkét tápon nevelem, hogy nőjön, de az utolsó hónapban átállítom gabonára, mert akkor le akarom majd vágni, és akkor az minden kitisztul. Most amikor indult ez a táp, ezt régen még erőtakarmánynak hívták, vannak még ilyen fölírások a régi takarmánygyárakon, az azt jelenti, hogy a táp, hogy táplálom az állatot. Az állatnak van biológiai igénye, és azt a biológiai igényét ugye mi kielégítettük. Hozzáteszem, a baromfi és a sertés az nem vegetáriánus. Tehát teremtési fogva nem vegetáriánus, tehát
az azért, mikor kihajtották makkolni, akkor megette a fácántojást, megette a fácáncsirkét, meg kitúrta a tyúkokat is megeszik, a bemennek. Mindent. Tehát gyakorlatilag... A tyúk is megeszi a gilisztákat, a bogarak. Tehát nem vegetáriánus. Tehát amikor indult ez a tápkérdés, akkor még nem volt genetikailag módosított növények, és a lizin, tehát egyáltalán szabad aminosav használat se volt. Az állatnak a biológiai igényét természetes fehérjékkel elégítettük ki. Tehát én is tápot gyártok, de nem használok génmódosított növényt, nem használok szabad aminosavat, és én is odaadom a vitaminokat, meg stb., és funkcionálisan takarmányozom az állatot. Hát az állatnak a zöld növényt megeszi az állat. Miért kell a zöld növény? Ezek nagyon érdekes történetek, és tulajdonképpen nem akarom degradálni, mert a szó maradt, a beltartalom, tehát a tartalom meg nagyon megváltozott. A multinacionális táp, vagy valami nevet kell adjunk neki, tehát hogy figyeljenek oda, hogy mit adtak, ugye? Mert ez a lényeg. Az a baj, hogy az országban mindenki iparilag előállított tápot gyárt. Sajnos, ezt tudomásul kell venni, és ugye gyakorlatilag itt, aki önállóan gondolkodik, tehát itt vannak ugye emberek, akik óriási hittel csinálják, amit csinálnak, és meg tudnak élni belőle. Javaslom egyszer, majd Szomor Dezsőt hív meg, légy szíves. Ő a Kiskunsági Nemzeti Parkban ugye gazdálkodik, és gyakorlatilag óriási hittel, hogy az őshonos állatból meg lehet élni úgy, hogy természetesen tartom az állatot, nem etetek vele iparilag kockázatos anyagokat, és olyan minőségű feldolgozott élelmiszer termékeket ad az embereknek, amin gyógyulnak. Én tudom, hogy gyógyulnak. Tehát gyakorlatilag én is ilyen hittel indultam neki, hiszen én magam csináltam 2011-ig, én belülről láttam ezt, és utána még takarmányos cégnek is dolgoztam, és láttam, hogy működik ez a rendszer, és azt mondtam, hogy köszönöm szépen, ebből nem kérek. De hogy konkrét választ is adjunk azoknak, akik így magukat hitegetik, vagy bennünket, hogy ha 2 hónapig multinacionális, ugye mondjuk lizinezett tápot eszik, meg génmanipulált szóját, tehát mi ez, glifozátos tápot eszik, akkor 1 hónap alatt ez rendben lesz, vagy ugyanolyan kadaverin fertőzött a szervezete, és a másik disznó, amelyik folyamatosan csak épp egy pici tápot kap. A glifozát az biztos benne marad, mert benne marad a kollagénbe, tehát a szív kötőszövetekben ott van, és gyakorlatilag az izomban is ott van, tehát a csülök-pékné módra abban van a legtöbb, mert ugye a csülökben nagyon sok a kollagén például, tehát az onnan, ahova bement, onnan nem jön ki, az biztos. Következő dolog, ez a lizin kadaverin kérdés, ez egy érdekes dolog, mert tulajdonképpen ezzel most egy kicsit megfogtál, ennek utána kell nézni, de az, hogy nagyon komoly máj problémát csinál, az egyértelmű. Tehát ez a lizin szabadaminosav használat van az egyre szaporodó aranyér probléma mögött. Tehát én 2002-ig durván több százezer sertést láttam fölnőni, egynek nem volt úgymond végbérerőesése, azaz belső aranyere, és napjainkban például Egyesült Államokban a sertések mérek elérik a kereskedelmi súlyt, tehát olyan 14-15 évesek lesznek, tehát 85 kilósak, 14%-ának kijön a végbele. Magyarországon is ez egy jelentős szám, mert telepe válogatja, de 2 és 7% között van. Ha valaki bemegy egy vágóhídra, bent lévő sertések, amik 24 órán keresztül várakoznak, kijön a végbelük. Azért, mert tulajdonképpen ez a kadaverin, ez egy nagyon komoly máj problémát csinál, és gyakorlatilag a máj, tehát a portális keringésnek a vére nem tud eljutni a májon keresztül a szívbe, hanem egy elkerülő utat épít magának, és ugye a végbélnek a falában találkozik a portális keringés meg az alsó véne, és ott anasztomózis van, új érek épülnek ki. Tehát gyakorlatilag nagyon sok probléma ott rejtőzik a takarmányozásban, és nyilvánvalóan én, aki ezt végigjártam ezt az utat, csak azért tudom, mert én nagyon sokat foglalkoztam, hogy a sertésnek miért van aranyér problémája. Aztán ugye a Béki tanár úr iskolájában meg hát egyáltalán hozzáolvasott az ember, megtanulta az anatómiát, és akkor tulajdonképpen ez az ok, és ugye néha csodálkoznak, hogy hát hogy most honnan tudom én ezt. Hát küzdöttem, amikor naponta 3-4 végbérelés és sertés volt, és ugye azt mondtam, hogy hát de ilyen nem volt régen, mi okozza ezt?
És ami nekik okozza, az rajtuk keresztül nekünk Amit is tesztek okozza. az állatokkal, az lesz a ti sorsotok is, mondta a Seattle a Duwamish Indiánoknak a főnöke 1854-ben, és ő 1854-ben megjósolta az amerikai fehér embernek, hogy hova fog eljutni, és talán még messzebbre eljutott. 10 évnél öregebb szakirodalom, úgyhogy mi javasoljuk, de mások nem fogják javasolni, pedig örök igazság. Köszönöm szépen, Mester Károly, hogy itt voltál velünk, és gyarapítottál, kérdéseket vetettél föl, motiváltál bennünket, hogy hogyan csináljuk, mit csináljunk, mit őrizzünk meg, mire áldozzunk, amikor igazságot keresünk, és erőt a cselekvéshez, ugye, mert ez a mi mottónk, hogy tisztító tűz, az valamiféle lényegre tör, és ne feledjük el, hogy azért szó esett a száj és körömfájásról is, amiben sok mindent a helyére tettünk, sok-sok megválaszolatlan kérdéssel is, de azért egy dolog biztos, hogy a világ arra fele megy, hogy a mesterséges irányba toljanak el mindent, a mi vágyunk meg az, hogy a természetes irányba maradjunk, úgyhogy maradjunk harcban ez iránt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, itt voltak, és hajrá együtt!